Nagy örömömre szolgál, hogy bejelenthetem, hogy a Nemzeti Kutatási, Fejlesztési és Innovációs Hivatal lezárta a 35 milliárdos innovációs projektre kiírt pályázatát. A pályázat célja az volt, hogy a Neumann János programhoz hűen kössük össze a kis közepes vállalkozásokat, a nagyvállalatokat, az egyetemeket és a kutatóintézeteket. 3 fókuszterületen írtunk ki pályázatot, az egyik a zöld gazdaság témáira, a második az egészségipar, a harmadik pedig a digitális átállás támogatására. 35 milliárd forintos keretből egy szakértői testület, ahol piaci szakértők és akadémiai szakértők is részt vettek, vizsgált át a projekteket, ők prezentálták az NKFIH döntő testületének. A 35 milliárdos keretből 31 milliárd forintnyi pályázatot találtak támogatandónak. A fennmaradó 4 milliárd forintot pedig átirányítjuk a startupok, illetve spin-off cégek termékeinek piacra jutását segítő gyorsítósáv programunkra. Így ott a meghirdetett 2 milliárd forintos keretösszeg 6 milliárd forintra nő. Minden pályázónak köszönöm az erőfeszítését, azok, akik elnyerték a támogatást, illetve megkezdhetik a tárgyalásokat, azoknak gratulálok, és nagy örömmel nézek az eredmények elébe. Éljen a magyar kutatás és innovációs ökoszisztéma, és éljen a haza!